Sziasztok, én Peti vagyok, ebben a videóban nézni fogunk. Ki fogom próbálni a próbál meg nem nevetni kihívást, úgyhogy kezdjük is, már 9 percünk van. Úgyhogy. Ezt a kettőt láttam a egyébként. Jaj! Jaj! Biztos fájtott. Ez jó, hát ez nagyon hülye eset. You're gonna fall! I'm just saying this to warn you, okay? You're gonna fall! Azt oda megijedtem! Menjünk csak vissza! De jó ég! Azt hittem én vagyok ott! De megijedtem, hallod! Jó, nem szakadtam. Jó, vehetsz egy újat. Milyen bátor? Nem, ezt ismernek nagyon rossz. Ó, de... És pont a fejes is. Ez nagyon rossz ötlet, akkor nem tud biciklizni. Közben annyira fájdalmas egyébként. Nem megijedtem. Nem lesz jó, megdobom. Move your legs, Mason, side to side. Yep. Jó, easy. Oh no! Oh Charlie! Are you alright? Ez mindenki kipróbálja, inkább babába kellett volna, de az meg veszélyes. Jaj! You're wrong. Keep going, keep going. Ajaj! Egy. Daddy, what's this? Jó, felborul. Oh! De akkor mi az, hogy megáll az? Miért? De jó ég! Tényleg könnyen nem fog felmenni ez. Ah! Go faster. Hát erősen kell fogni azt. Whoa, Tyler! Na egy! I'm just gonna slide down the slide, That's the aka slide. not really. So let's get started. De mi az, hogy télbe csinálják ezt már, vagy össze? Hát most is olyan meleg van. Anya! Azt sejtettem, hogy le fog esni. Le fog esni, nem? Oh! De mi volt az a dolog?
ez a videó. Nem. Milyen utálatos ez? Még jó, hogy az MKB Bank mindenkire gondol. MKB Bank, a jövő klasszikus bankja. Jaj. Hát a kövér. Bocsánat. Az fejleszik. Nem előre. Ó, ez a süt a felvételbe pont jó. Csak egy kicsit előre kell volna mennie. Egyébként videóban nem annyira szoktam videókat szokni. Jaj. A festményben mi az? Hátra lesz. Vagy előre? Hátra. Nem? De ma az apja, hogy néztem, már figyeld. Egy mutatja. Miért? Nem fogod tudni megszerezni így a jogsit. Elkezdtem. Fail. Már így is fél. Ne! Egy csosos. Ne, ez nem jó. De. Szerintem meg fog esni. Ez olyan hangú volt, mint amit a szállásban a motor egyébként. Ne. Még ha nem menne hátra, akkor ez nagyon jó tudja. Hát én elmennék úszni. Hát jó, GTA 105. GTA 5-ös út. De én azt nem értem, hogy a kerékpárból kimenni egyébként. De hülye halljátok. Az hogy? Jó, ugye a vizes volt. Wait, he's coming back around. Over and after you. Go! Turn it off! Hát én ott nem mennék ilyen. Én merész nem vagyok azért. Azért mindenkinek megvan a saját határa. Na, köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót is. Ez egy kihívás volt, tudom, hogy nem hívott ki senki se, de azért mondjuk azt, hogy kihívott. Ó, te majdnem eléri a izét. Most nézem, hogy majdnem 1 millió. Na szóval, köszönöm, hogy megnéztétek. Ha tetszett, mindenképp adjatok egy lájkot. Hozzászólásoknál remélem, hogy engedélyezve van. Szóljatok hozzá, minél többen lájkoljátok, mondjuk már 1000-szer mondtam, és iratkozzatok fel. Még egyszer 2-szer mondtam el, úgyhogy sziasztok! Szóval ez a babacsatorna, azt még elfelejtettem mondani.